Köszöntöm a kedves tervező kollégákat a Tervező Klubjának a második ülése alkalmából. Az építkezési felügyelőség székhelyén vagyunk, Mills Zoltán főinspektorral beszélgetünk. Az első kérdésem, melyek a leggyakoribb tervhiányosságok? Még egyszer ismételj meg, légy szíves, nem értettem melyek. A leggyakoribb tervhiányosságok, amelyeket a tervező kollégák benyújtanak engedélyezésekre. Érdekes kérdés, tehát erre úgy válaszolnék, hogy a legnagyobb hiányosság az, hogy jelen pillanatban nincsen egy olyan, mondjam azt, főtervező, aki összefogna és az egész tervezési témát és az egész tervezést egységesen lebonyolítaná. Tehát ezt tartom a legnagyobb hiányosságnak elsősorban. Tovább megyünk, akkor a részleteiben, és ugyan ide térek vissza, amit először elmondtam, tehát ezeket a dokumentációkat, terveket mind összesíteni, egységesíteni kellene. Tehát itt érzik a hiánya egy olyan szakembergárdának, amely aki össze tudná fogni ezeket a dolgokat. Minden ered, minden további hiba. Na de itt konkrétan mire gondol, mert hogyha a lakásépítkezésre gondolunk, akár megyeterület, akár városterületén, ez hogy képzelhető el? Csak lakásépítésre gondolva? Hát lakásépítésre gondolva elsősorban, tehát lakónegyedek, lakóparkok esetében, tehát nem tartom egy olyan komplex tervnek, komplex dokumentációnak. Tehát viszont egy ilyen dolgot meg tud oldani egy tervező egyedül. De viszont megint azt tudom mondani, hogy megvan a szakterület, megvannak a műépítészek, megvannak a mérnökök, úgy a szerkezeti mérnökök, mind a gépészmérnökök, a gépészettel foglalkozó mérnökök, és mindenki kéne végezze a feladatát, akkor pedig egy olyan dokumentációnk, egy olyan tervünk lenne, amit jól lehet használni. Na most egy kényes kérdést teszek fel. Az egyszerű utcaemberének a kérdése is lehet ez. Milyennek tartja ön az engedélyezési procedúrákat? Nehézkesnek, egyszerűnek, bonyolultnak, kuncsotbarátnak? Kényes kérdésnek nem tartanám. Tehát valamikor volt nekünk egy jó engedélyeztetési törvényünk. Mondjam azt, hogy jó. Tehát emberbarát, vagy olyan, amelyet könnyebben lehetett használni. Jelen pillanatban én is eléggé bonyolultnak tartom ezt az engedélyeztetési törvényt. Na most lehet mondani azt, aki nap mint nap foglalkozik vele, nem is annyira bonyolult. De viszont az egyszerű embernek nyugodtan mondhatja azt, az egyszerű ember mondhatja azt, hogy hát nagyon bonyolult folyamat, és végigjárni ezt a procedúrát, ez nagyon-nagyon nehézkes. Remélhetőleg hát március hónap derekára ígértek egy módosítást, egy változtatást. Egyszerűsített változtatás lesz, vagy még pluszba kellenek avizok? Merem remélni. Valószínű, hogy a Vatikántól nem kellenek avizok. Igen. Merem remélni, hogy egyszerűsített variáns. Na most egy olyan dolgot el tudnék mondani még, hogy ez tőlünk is függ. Tőlünk is függ, tehát helyiektől, hogy mennyire bonyolítjuk a dolgot, mennyire alakítjuk át ezeket a dolgokat emberközelé, és mennyire tudjuk mi ezeket a dolgokat leegyszerűsíteni. Ez nem azt jelenti, hogy nem megkövetelni olyan dolgokat, amik nagyon-nagyon fontosak, hanem azokat a dolgokat megkövetelni, amelyek létfontosságúak és biztosan kellenek megfelelő épületek esetében. Tehát gondolok lakásépítésre, ipari építésre, és akkor itt bejönnek az övezetek, tehát lakóövezet, ipari, turisztikai, és így tovább lehetne sorolni. És a megfelelő engedélyeket kérni ez esetben.
Még feltennék egy kényes kérdést. Ha már egy ellenőrző szervnél vagyunk, és úgy tudom, a legfelsőbb ellenőrző szerv építkezéseknél, akkor mi a véleménye, főinspektor, arról, hogy a tervek agyon vannak pecsételve, avizálva, a fiókok már dagadnak a tervektől, és a terepen nagyon sokszor egyéb történik, mint az, ami jóvá van hagyva. Most ez megint egy érdekes kérdés. Érdekes kérdés olyan szempontból is, hogy több részre is lehetne osztani ezeket a dolgokat. Elsősorban kitérnék arra, hogy valóban tervek pecsételve vannak, ellenőrizve vannak, viszont mikor a terepre jutunk, akkor lehet mondani bátran, hogy bizonyos tervezők, és vannak olyan tervezők, akik nem követik le a munkálatokat. Vagy találkoztunk olyan esetekkel is, amikor a tervező azt mondta, hogy neki nincsen szerződése továbbá, hogy felügyelje ezeket a kivitelezési munkálatokat. Ami nem helyes, de elsősorban azért, mert nekem van egy megvalósításom, tehát egy mondhatnám azt nyugodtan adott esetben, hogy egy terv, egy dokumentáció, egy bizonyos fokig egy művészeti alkotás is. Én azt kötelességemnek tartom lekövetni, leellenőrizni, és persze egyeztetni a beruházóval, mert meg kell feleljen a beruházó igényeinek. Na most megfelelni a beruházó igényeinek nem csak azt jelenti, hogy azt és csak is azt csinálni, amit a beruházó vagy megkövetel, hanem felvilágosítani azt az embert, aki nem szakember több esetben, hogy ezt lehet, ezt nem lehet, ezt ezért kellene így csinálni, tehát vannak ilyen dolgok is. A másik dolog az, hogy amikor kivitelezésre kerül, itt bejönnek az önkormányzatnak is olyan feladatai, hogy az illető zónának vannak elképzelései. Tehát van egy lakóövezet, a lakóövezetnek van egy rendezési terve, ezeket mind be kellene tartani. Tehát sajnos véleményem az, hogy eljutottunk egy olyan fázisba, amikor az emberek járnak a világba, látnak bizonyos dolgokat, és van, aki egy épület esetében meg szeretné valósítani azt, amit valaha összességében látott. De ez nem biztos, hogy minden esetben jó, hogy minden olyan dolgot felvinni egy épületre, amit én valaha is láttam. Tehát ezért van a tervező, ezért kellene a szakember, úgy a műépítész, mint a statikus, hogy összehangolni a munkát és felvilágosítani azt az embert, vagy tanácsot adni elsősorban az embereknek ilyen irányban. Köszönöm szépen. Még egy utolsó kérdésem, ami talán még kényesebb. Unokáink büszkék lesznek arra, ami most folyik, építkezés szempontból, és nem tudván a pecsételt jóváhagyásokról, az avizok mennyiségétől. Erről nem tudnak ők, nem fognak tudni. Amit látnak, az ott van. Tehát büszkék lesznek unokáink és az utókor. Na most ez attól függ, hogy milyen távol, mennyire megyünk el időben elsősorban. Amint mondtam, és kitartok emellett, hogy egy bizonyos fokig minden épület és minden területrendezés egy művészeti alkotás egy bizonyos fokon. Na most én elmondtam máshol is, és elmerem mondani minden alkalommal, hogy egy településnek a rendezése bizonyos fokig bemutatja, jellemzi azokat az embereket, akik ott élnek, illetve irányították egy bizonyos időszakban, periódusban ennek a településnek a fejlődését, elképzelését urbanisztikai területrendezési szempontból. Na most meg lehet nézni a régi településeket, közel hozzánk is, nem említek településeket, távol a világban is, meg lehet nézni madártávlatból, meg lehet nézni az utcaképet. Annak idején is volt egy elképzelés. Volt történetesen lehet egy koncentrikus elképzelés, egy párhuzamos utcákkal elképzelt dolog. De jelen pillanatban is vannak nekünk olyan
szabályaink, attól eltekintve, hogy egy adott pillanatban azt mondtuk, hogy az engedélyeztetési procedúra eléggé komplikált és nem emberbarát, viszont merem mondani, hogy vannak nekünk olyan urbanisztikai és területrendezési szabályaink, amit valóban lehetne alkalmazni. És elképzelésben föltétlenül használni kellene. Tehát semmiféleképpen, tehát az, ami nem föltétlenül csak itt nálunk, hanem összességében, ami jelen pillanatban történik, hát lehet azt mondani, hogy nem a legjobb. Lehetne jobb is. Tehát az unokáink nem lesznek büszkék erre, ami most folyik. Még lehetnek büszkék, hogyha dolgozunk ez irányba. Tehát köszönjük szépen Mild úrnak, és szívesen látjuk a klubülésünkön ezután, a szabad beszélgetésen.